Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Balatonparkos Laptimingban. Ezen a héten, ahogy Jánosunk egy hónappal ezelőtt utalt rá, hogy a jövő héten, de hát eltelt egy pár hét nektek azóta, egy teljesen másik világot fogunk tesztelni, mint legutóbb. Ugye legutóbb egy jó Porsche volt, most pedig egy nagyon fontos elektromos autó, ami úgy érkezett be a világpiacra, meg a magyar piacra is, hogy mindenki nagyon izgalmasan várta, hogy mennyire lesz jó pályán. Kakucson kipróbáltuk, ott már kikerekedett a szemünk, és nagyon kíváncsiak voltunk, hogy 200 fölött is tudja ugyanazt, amit Kakucson tudott, úgyhogy Hyundai Ioniq 5N a mai anyag, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. János, miután ugye ez lehetett volna tesztautó is, de nem az, ne kínálja ajándékokat, mert ezt egy hónapja már kisorsoltuk. Hát, ezzel a csávóval fél, hogy ő így az időintervallum, tehát... Csak hozzá ragaszkodik ez a Maxhoz. Te a Vissza a jövőbe című filmet azt érted? Vagy láttad, hogy ott több film van? Hogy valamit sorsoljunk, egy mastert. Várjál, nézek valamit. Lámpát szereld le itthonról, azt kisorsoljuk. Szóval, kedves Jánosom, mondom, ez lehetett volna tesztautó is, de nem az volt, egy nézőnk hozta, azért mutassuk be, hiszen ez egy vadonatúj autó volt. A nézőt egyébként, a néző nagyon szeret minket, mert hozott már sok mindent. Igen, hát köszönjük úgy, neki. Úgy hozta, hogy otthon a család nem tudta, hogy hozza, és akkor... Azt hagyján, ő ugye elmondhatjuk, hogy egy Audi tulajdonosa is, igen, amivel szintén mentünk, és azt mondta, hogy ha ez jót fog menni, akkor eladja az Audit, és eltelt egy fél nap, és elég szomorúan ült a pályaszén, és ezzel erőre vetítem, hogy... Nézd a használt autó.hu, hol kell hirdetés feladása. Igen, hol kell rányomni? Na mindegy, szóval mit kell tudnunk az 5N-ről? Hát igen, ez egy ilyen nagyon régi kommunikációja a Hyundai-nak, hogy ezt folyamatosan ugye építették be a köztudatba, hogy ők fejlesztenek egy ilyet, és akkor a végére kijött ez egy 650 lóerős, de úgy tudja a 650-et, ha engombot sűrű nyomogatod, ez majd a belső felvétel. Jelzem, ez a belső felvétel az lesz, hogy így nyomkodja mindkettő. Hát ugye egy ilyen turbogomb, mint a Knight Riderben. Igen. Csak ez nem ugrik. Vagy még nem próbáltuk igazából. Lehet, hogy ugrik. Szóval egy 650 lóerő, ugye összkerékhajtás, és ugye az a különlegessége, bár a Porsche is csinált ilyet, hogy ez a van fék is, csak a Teslásoknak mondanám, hogy Egyébként ez a forgatási nap volt az, amikor akartunk peledet hozni, mert sokan kérdezik a nézők, de mikor megszerveztük, és már az lett volna, hogy hozzák, akkor volt az, hogy az még az időszak volt, amikor éppen 137-ben volt maximalizálva szoftveresen a sebességük. Hát mert volt egy kis baj, és akkor kérdeztük, hogy és így akarják lehozni, hát nem sok értelme van. Úgyhogy ezért nincsen pled, de helyette van 5N. Igen. Mondjuk nagyon bántuk. Neked vicces, nekünk túl kell élni. Igen, attól ti féltek. Azt mindig mondjátok, hogy attól ti féltek rendesen. Mint a tűztől. Igen, hát szeretek integetni az autópályán keresztbe, de azért úgy, hogy közben két kerítést átugratok, és... Szeretek integetni keresztbe. Ciao, ciao. Na mindegy, az már egy hónapja volt. Jó, oké. Ez volt a bemelegítés, és akkor nézzük meg, mert ugye ezzel Csabi ment először, hogy mit tudott nyomni Csabánk.
Hát ez nagyon vicces. Hang is mókás, azért a súlya érződik. Egyenesen elindul. Hiába van kikapcsolva minden, azért játszik egy picit vele, kicsit a fékkel is. Egyenesen nagyon jó, egy kigyorsításnál nagyon szépen osztja el az erőt. Tényleg igazán élvezhető, a végtelen beállítás közepette, ez nagyon jó. A féktávokon annak ellenére, hogy erős a fék nagyon, de azért a súly az súly. De villanyautók közül elképesztő mókás. Mondom a frankót, volt itt ma már Audi, BMW, Ferrari, Porsche, minden egyéb, és mégis az itt lévő srácok, akik ezeket a kocsikat hozták, a lehető legjobban arra kíváncsiak, hogy az Ioniq 5N-ből mi a véleménye Walter Csabának? Nagyon érdekes, tényleg könnyen elhiteti magával, hogy ez nem is egy villanyautó, annyira, csak a súlyát nem tudja eltüntetni teljesen, de ahogy viselkedik, hogy mozog, az tényleg egy élményautóhoz hasonlít, úgyhogy ha már villanyautó, akkor ezzel azért lehet jót mókázni, nagyon, nagyon érdekes. Milyen volt a kör, és mennyire fogyott el egyébként? Nem fogyott el egyáltalán, teljesítmény szinten egyáltalán nem, még írja a hőmérsékleteket is, meg mindent, tehát abban semmi nincsen, sőt lehetne még úgymond konzerválni is, hogyha hosszabb távon pályázni akarsz, de arra se volt szükség. A súlyára arra gondolok, hogy azért a gumiknak kell, azért érződik, hogy a kanyarba, meg féktávon, hogy azért ezt az autót el kell fordítani, meg kell állítani, de ahogy kijön a kanyarból, meg a hanghatások, meg az egész autó mozgása, az nagyon-nagyon kellemes. 3-3-at tud 100-ra, meg volt a 3-3? Tehát megrúg? Valószínű, nem számoltam, de... Pont nem számoltad. Igen, de köszönjük. Könnyen lehet, nagyon jól elindul. Szerintem jó a kuplung technikám jó volt. Akkor jó. Mondom először a kört. 1.37, hangosan mondom, 37.605. Ugye a múlt héten itt beszélgettünk, egy hónapja, beszélgettünk, hogy RS3-ak tudnak ilyen 37-et. 226 km/h a szakítási sebesség, és hát nagyon vicces volt a belső kamerádat nézni, hogy hanggenerátorral üvöltően, csak hogy a és várnád a na az nincs meg, hanem csak a villamos, de egy nagyon-nagyon-nagyon menő kör volt, és a másik, amit észrevettem, hogy végig mosolyogsz. Hát mert olyan vicces, nem tudod, hogy sírjál vagy nevessél. De hogy azért a tempó meg az időeredmény meg nem a vicces fogalma, és hogy itt olyan nem kinevetve mosolyogtál, nem jó esélyen. Nem, tehát abszolút nem kinevetve véletlenül se, tehát jó volt menni az autóval, ezt le kell, hogy szögezzem, tehát semmi kinevetés nem volt benne, de ez a hang, ez egyébként szenzációs. Igen, mert ugye ebbe az autóban van ez a műváltás is, ami be van programozott, de az csak bizonyos állítási lehetőségekkel, meg bizonyos stb. És azt ugye a kakucson megmutattuk, hogy az lassabb. Tehát igen. Itt nyilván nem azt használtuk, meg kétszer ugyanazt a poént nem lőjük le, legalábbis ilyen téren. És ezért itt ezzel nem éltünk, de hát ezt a hangot kár lett volna kihagyni. Egyébként nem volt rossz. Nem, az eleje vicces, de én is vártam, hogy váltsál már, hogy valami legyen. A másik, ami nagyon menő volt a körödben, ami egyébként egy elég tiszta kör volt, hogy ugye a telemetriával szenvedtetek ennek a berakásánál, és ugye valószínűleg az erőhatásoknak megfelelően az útban volt egy kicsit neked, és hol máshol, mint a tribün mögötti egyenesen 200 fölött, mert a telemetria megmutatja, hogy 200 fölött nyúlsz át, és vakerászol valamit, hogy imádom ezeket, amikor így 200-nál van éppen dolgotok. Nézőkép állni. Tehát gondoltam, ez fontos lesz, hogy működjön az adatrögzítő, de ott volt valami anomália. Egyébként meg egyenesben úgyse történik semmi, tehát hallgatom, hogy meddig fog még vonyítani, de egyébként meg most mit csináljuk? Megy váltani nem kell, kormány egyenesben, nyomom a gázt, nyomom a gombot, és akkor mit csináljak még vele? Komoly ilyen úgynevezett debrief volt a végén, amíg hűtötted az autót, szinte végig beszéltél, és ugye azt a nézők hallhatták, hogy elmondtad a véleményedet róla, és az egy meglepően dicsérő vélemény volt. Igen, mert meglepően dicsérő az autó, szóval nekem kifejezetten tetszett. Ugye magas elvárásokat is támasztottunk irányába, hiszen tényleg egy nagyon beharangozott autó, és tudjuk, hogy ezt sokáig fejlesztették, ezzel igazán jót akartak csinálni, és szerintem sikerült is, ugye a köridő is azt támasztja alá igazándiból, és
a legtöbb esetben akár még a súlyát is meg tudja cáfolni, vagy szóval tényleg nagyon jól mozog az autó. Élmény visszanézni, ahogy mozog a kanyarokban, meg a kigyorsításoknál, hogy milyen szépen hív valaki Bézé. Én kérek elnézést. Ilyen ez a pop szakma, gyerekek, de már visszatértünk. Szóval, hogy a videókat is érdemes és élmény visszanézni, hogy milyen jól jön ki a kanyarból, hogy az autó 4 kerékkel csúszik. Nagyon jól viszi át az erőt, nagyon jól működik az összkerékhajtás, tényleg jól le tudja adni, és harmonikusan, úgyhogy tényleg élmény volt vele menni, ilyen villany kategóriába. Ugye itt a gumi oldalmagasság is tök jó, hogy nem az volt, mint a Taycannál, de az nem egy csúcs Taycan volt, hanem az egy cross turismo, és azon belül is egy alapfelnis kivitel. Ez jó volt, a fékezésnél igen, tehát az volt az érzetem, a fékezésnél volt csak ez, hogy jó a fék, persze megáll, nem kezd puhulni, de úgy megy még az autó, olyan nehezen áll meg, tehát a tömeget ott már nem tudja meghazudtolni. És egyébként nagyon érdekes, de azóta mentünk olyan utcai tesztautóval is, ahol ugyancsak mindenki a tömegére panaszkodik, és ugyanez az érzet jött ott is vissza, hogy van rajta fék, de mégse áll meg egyszerűen, tehát ez a hatalmas tömeg úgy tolja. Nem ehhez vagyunk szokva. Nem ehhez, tehát ugye például a 997-ben ráállsz a fékre, és megállt. Igen. Ennyi. Tehát, hogy ezt nem lehet, ez fizika. Ezt nem tudja meghazudtolni, nem melegszik el, nem lesz ilyen baja. Úgyhogy jó volt. És a gumi, amit még könnyű túlterhelni egy ilyen autóval szerintem. Ez nyilván a súly miatt is. Ez volt Csabi, akkor pici reklám, és már is jövünk Jánosunk körével. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolautó.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhozszállítással. patyolautó.hu. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Szerintem az a baj, hogy így hogy azután szerintem megmutatjuk, az megy le hamarabb, nem adásban? Azt hiszem, igen. Tehát, hogy azután megyünk, így azért elég éles a különbség van. Az sokkal kanyarodik, de nem megy annyira egyenesbe, ez meg megy, mint a barom az egyenesbe, de nagyon le kell lassítani. Úgyhogy igazából ezzel küzdöttem, hogy sokkal jobban le kell lassítani, mint amit gondoltad volna, mert annyira nehéz. Aha. És érdekes módon a fék amúgy működik, és stabilan meg, tehát tényleg tök jó fék van rajta, csak furcsa volt az első pár kanyarban, hogy még lassulni kell, mert úgy csak így szépen gyönyörűen csúszok le az ívről, tehát hogy a tömeg a nagy ellensége, de hát könnyű elektromos autót, ami ennyire erős, még nem nagyon láttunk. Szóval
Kicsit olyan volt, mint egy busz vezettem volna egy sportkocsi után, de ettől függetlenül marhára meg van csinálva, tehát én nem szeretnék belekötni, mert tök jó. A tapadás is lehetne rajta egy picivel több talán, de mivel ez egy utcára szánt valami, tehát szerintem ez a bohóckodás része, a versenypályás rész. Brutálisan megy. Hát a rajtból, ahogy elmegy, az tényleg... Mennyire ijesztő számokat láttál a kijelzőn? Hát 220 valamennyi. Tehát, hogy tényleg az ereje nagyon rendben van, meg nekem azt tetszett, hogy végre a fék is. Tehát, hogy azért nagyon kevés Porsche-val, csak Taycannal mentem úgy elektromos autóval, hogy az utolsó pillanatig bíztam benne, hogy fog a fék. Ez meg úgy megállt utoljára is, mint a szög. Tehát, hogy ilyen szempontból tökre eltalálták. Na, akkor mondom neked is először az időeredményt. 1.38.301, tehát az összességében 7 lassulás, amit mondhatnánk annak is, hogy elektromos autó másodikra mentél, stb., de a veszteség az nem jelentős, mert a kilométer per órában mindössze egyetlen a lemaradásod a szakításnál, tehát nem mondhatjuk azt, hogy nem jött ki jól, mert 225-tel szakítasz. A szektoridők pedig úgy alakulnak, hogy 2/10 kaptál az első szektorban, és a maradék különbséget azt pedig a második szektorban kaptad. Neked is tiszta volt a köröd, és neked ugyanaz a rendezkedés, ami Csabinak 200-nál jött ki, neked viszont jó helyen, mert a sikánból, tehát a 8-as, 9-es kijáratánál kezdesz el pakolni, míg oda nem érsz a 10-esig, ami nézőknek mondom, az körülbelül ennyi, hogy ez alatt ő átnyúl, és rendel egy kávét. Tehát félek, hogy a második szektorodban ez benne van, hogy nem ott kellett volna muherkedni. Hát lelazult ugye a felfogatója a tappancsnak, és úgy nem szerettem volna kirütni valamelyik üveget vele, úgyhogy azért átnyújtam gyorsan, hogy legyen valami. Igazából én egész kör ilyen, hogy is mondjam, nagyon rosszul jött ki olyan szempontból, és ugye a múlt havi adásban utaltam rá, hogy én a 997 után ültem át ebbe, ugye ég és föld, és ugye ilyen szempontból nagyon rossz az összehasonlítás, mert az egy nagyon könnyű, nagyon sportos valami, ez meg egy ilyen bálna, ami baromi erős. Ez látszott a rajtnál a fejeden, ahol így... Ja, ott is, ugye, azt mondom, jó, akkor ez megy. És te nem is élvezted ezt a hangot? Nem, én kikapcsolt. És az a furcsa, hogy azt gondoltam, hogy hamar fékezek nagyon, mert hát biztos nem fog annyival befordulni, mint a Porsche, és még így is elkezdtem szánkózni az egyes kanyarba befelé, és akkor utána egy ilyen furcsa keresgélésé alakult a kör, hogy vajon mi az a tempó, amivel el tudom fordítani, mert utána, amit Csabi is mond, azt már az teljesítmény tök jól tudtad szabályozni, meg hogy valahogy izeg mozog, de hogy kigyorsít. Csak hogy honnan tudod, hogy ezt a nagy tömeget valahogy befordítani, hogy onnan már valahogy kiadja a kigyorsítás, és hogy néhol sikerült, néhol nem, a végén megjött ez a kis kaland, hogy akkor gyorsan mentsük meg a szélvédőt kb. Vagy csinált egy ilyet. Úgyhogy inkább ilyen küzdelmesnek mondanám a kört. Nagyon furcsa vezetési élményről is beszélni pont a Porsche után. Az is furcsa, hogy nem kell semmit csinálni, csak azt a hülye gombot nyomogatni. Úgyhogy egyébként nagyon jó autó, meg biztos, hogy sok mindenre jó, csak hogy én nem ezt keresem sose egy autóba. Iszonyatosan erős volt, meg az nagyon tetszett, ahogy ki lehet vele gyorsítani, de nekem is a leginkább az nem tetszett, amit Csabi is mond, hogy bár nem pugult fel a fék, bár egy picit talán a végén már így éreztem, hogy nem ugyanaz a teljesítmény van, de mégse állsz meg. Tehát, hogy olyan, és mondta is, azt hiszem beszélgettünk utána a tulajja, hogy akkor lehet rá szemüszléket kéne rárakni, akkor még nagyobbat fognám, mondom, akkor lehet, hogy kinyírjuk a féket, tehát, hogy azt már lehet nem bírná a fék. Úgyhogy egy ilyen furcsa kettőség volt bennem, hogy bár mindenki azt mondja, hogy nem érződik a tömege meg, stb. Valóban a többi elektromos sportautóhoz képest nem érződik a tömege, de ha egy ilyen komoly sportautó után ülsz át, akkor nagyon érződik, és nagyon furcsa az egész. De ettől függetlenül egy baromi gyors doboz. Azért a Taycan jobban meg, hát most komolyan. Igen. Tehát egyedül az volt eddig az olyan elektromos autó, ami ilyen teljesítményszintű, és az tényleg meg is áll. Igen. Tehát, hogy az egy hiányzott. Viszont tényleg tehát, hogy amint a fékezési stádiumból el tudtál fordulni, onnantól meg marhára tetszett, hogy hiába bivaj erős, tudod szabályozni, és pont oda mész, ahova szeretnél. Tehát, hogy egy ilyen kettősség volt benne. Értékeljük egy kicsit a sebességeket, Csabi, hiszen nálad realizálódott a maximum, ami a Giuliával azonos, és ugye ez a 225-226, a 225-ben van 3 autónk is, M3 Touring, M4 GTS, meg ugye az RS3, és 26-ban pedig a Giulia,
és ugye itt is te 26-tal tudtál menni, tehát hogy ez az 500 lovas benzines kategóriába gond nélkül beleesik, holott ugye azért ezek az autók, amiket felsoroltunk, ezek mind könnyebbek ennél a járműnél. Hát igen, ugye... Cserébe ő meg erősebb egy picit. Cserébe ő meg erősebb, igen. És mondjuk ez az azonnali végtelen nyomaték ébred. De ugye a villanyautó azért 0-ról 100-ra nagyon nagyot megy, 100-ról 200-ra is még jó, de azért 200 fölött már ott a belső égésűek jobban szoktak hasítani. Tehát... Akkor ez azért, hogy megy 226-ot ugyanezen a távolságon kigyorsításon, ez 5 dicséri. Igen, szerintem igen. Hát meg látod, a plusz 100 nem tudom hány lóerő, attól függ, melyik mihez hasonlítjuk. Igen. Az kellett ahhoz, hogy ugyanoda érjen. Persze a bemeneti tempó az egyenesben nem ugyanaz, mert ezzel azért jóval lassabban tudtál, de cserébe az összkerékkel meg azonnal robban ki a kanyarból. Időeredményben gyorsabb 3 tizeddel, mint az RS3 szedán, a Taycannál viszont 2 másodperccel gyorsan már. Tehát, hogy szerintem ezen a pályán is mondhatjuk azt, hogy meglepően jó az eredménye. Szerintem nagyon jó az eredménye. A Taycan védelmében annyit, ahogy mondtam, az egy cross turismo, és abban a gumikombináció messze nem ilyen jó, tehát szerintem, ha arra egy jobb gumikombinációt felrakunk, már az közelébe van. 1-2, az nem a 650 lóerős, az egy sima 4-es, de még a modell frissítés előtti, tehát az 570 lóerő körül van, azt hiszem. Szóval, hogy az nem ennyire erős, mint ez, úgyhogy azért az közel tudna hozzá kerülni, de summa summarum szerintem nagyon tisztességesen teljesített ez az autó, és abszolút hozta az elvárásokat, legalábbis az enyémeket biztos. Az, hogy igazániból nem vesztett a teljesítményéből, hogy ilyen jót ment, hogy alapvetően dicséritek, és hogy a Tula is, amikor a végén megtudta az időeredményt, eladóvá vált az Audi, azért az azt mutatja, hogy ezek a fajta elektromos autók elkezdtek nagyon-nagyon odafejlődni. Még akkor is, hogyha az ilyen autóversenyző vérűek érzik a súlyát, nem pont ugyanaz, de hogy nem hogy egy átlagembernek, hanem mondjuk egy átlag trackdéjezőnek is már egy izgalmas info ez, amit most így megtudtunk mi is. Igen, igazából én már csak arra lennék kíváncsi, hogy ezt sok körön keresztül csináljuk, akkor mi történik, mert tényleg az autónak ez az egykörös viselkedése, vagy mondjuk 2, mert egymás után mentünk, szerintem teljesen jó és vállalható. Tényleg. És itt visszautalnék arra, bocsánat, hogy RSQ8. Ami a második kört már nem bírta ki. Igen. Hát igen. Tehát azért mondom, hogy ez egy fék is van. Tehát, hogy ez sok szempontból megfelel annak, amit más sportosnak nevezett autónál tapasztaltunk. Igen. Szerintem tényleg az van, hogy ha ezt nem versenypályára akarod vinni, akkor ez egy nagyon jó autó. Azt nem szabad vele benézni, hogy azért később állsz meg vele, mint amilyen hamar felgyorsulsz, mert amúgy meg iszonyatosan megy. Kicsit nekem már ez is ez a veszélyes kategória, de hát ugye most már sajnos meg kell szoknunk, hogy ilyen 600 lóerő fölött már annyi mindent lehet venni, és brutálisan megy egy csomó autó. Szerintem a büszke lehet rá a Hyundai, hogy ilyen sportautót rakott össze egy elektromos autóból. Tényleg szerintem az elektromos sportautókból a top 5-ben benne van, abszolút szerintem. Tehát, hogy tényleg azt gondolom, hogy csak az egyetlen kérdés már a fejemben, hogy ezt mondjuk csinálnánk 10 körön keresztül, azt kibírná-e, meg akkor mi adja meg magát először, mikor kezd el túlmelegedni, de most ennek abszolút a jeleit se láttuk, tehát hogy szerintem ez így abszolút. Van egy német instruktor kollégám, aki a Hyundai-jal is dolgozik, és Németországban tartanak tréninget Ioniq 5-nel, és azt mondja, hogy bírja. Tehát aksi persze lemerül, nyilvánvalóan, hát minden villanyautónál. Benzin is kifogy egy idő után. A benzin is kifogy, de alapvetően jól bírják az autók, tehát nincs, nem a extrém köridővadászatot, de az, hogy egy ilyen kurzust, amikor úgy közepes tempóval mennek a vendégek, vagy hát az instruktor közepes, a vendég meg ahogy tud. Halál. Igen. Azt kibírják az autót. Egyébként nekem a Summa az, én is azt gondolom, hogy abszolút büszke lehet rá a Hyundai, hogy egy ilyet összerakott. Én utána megnéztem, hogy vonóhoroggal lehet-e konfigurálni. Ez hülye. Mi másra húznál? Jetet akarod elhúzni, vagy versenyautót? Egyébként milyen vicces lenne versenyautót húzni. Vele húzni, nem? Igen. De nem lehet hozzá vonóorgot, úgyhogy nálam elvérzett, de tetszett. Meg kéne csinálni tesztet, biztos van őrült, aki
hogyha van rá vonóhorog, hogy egy trailerre felárulni egy side-by-side, és milyen gyorsan tudsz elindulni, hogy lepattan-e így a... Kiesik-e alól? Igen. Ezzel a nagyon gyengének tűnő poénnal zárom a mai adást. Köszönöm, urak, nektek is, hogy itt voltatok. Kövessetek bennünket az összes felületen, Facebook, Insta, YouTube, TikTok, és jövő héten jövünk a Laptiminggal Kakucsról. Akkor is tartsatok majd velünk. Sziasztok! A következő héten egy olyan vendég lesz az autók közül itt nálunk, aki már volt egy évvel korábban, azóta változott, de a 600 lóerő megmaradt, úgyhogy Audi Quattro-ra számítsatok. A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.